Ez a tervezet úgy tűnik, senkinek sem volt jó, ezért bukott el? Igen, tehát ez egy nagyon-nagyon összetett és érdekes kérdés, hogy hogyan alakult ez a mindenki számára meglepetésszerű eredmény tegnap az EP plenáris ülésén, hogy a parlament nagyobb többsége elutasította a klímaadó nevű javaslatot. Először is azt tisztázzuk, hogy mit jelent ez a klímaadó, mert ez nagyon fontos, hogy ebben a hallgatók tisztában legyenek. Az Európai Bizottságnak volt az a javaslata, hogy szeretnék létrehozni minél hamarabb a klímaadó bevezetését, úgy, hogy megadóztatják az embereknek a lakóházait, valamint közlekedési eszközeit, tehát az emberekre hárítanák a zöld átállás költségeit. És ez egy elég nagy vitát generált a parlamenten belül. Mi a Fidesz EP képviselői a kezdetektől fogva azért küzdöttünk és harcoltunk, hogy ezeket a plusz költségeket nem az emberekre kell és a családokra hárítani, hanem bizony a zöld átállás költségeit a nagy szennyezőkkel kell megfizettetni. A mi véleményünket osztották az európai jobboldali pártok, az európai konzervatívok frakciója, valamint az identitás és demokrácia frakciója. Sajnos az európai néppárt és az európai baloldal más véleményen volt, és az, hogy tegnap mégis a parlament többsége elutasította a klímaadóról szóló javaslatot, egy óriási siker a mi delegációnk számára, hogy sikerült megvédenünk a magyar embereket és a családokat, és nem fogja őket az Unió egy újabb adóval, ebben az esetben a klímaadóval megterhelni. Azt azért szeretném hozzátenni, hogy a baloldal nem emiatt utasította el az utolsó pillanatban ezt az egész javaslatot, hanem azért teljesen ellentétes okok miatt, mert bekerültek olyan módosító indítványok is a javaslatba, amelyek iparbarátabbak, az európai ipart védték, vagy például a nukleáris energia használatát, tehát ők nem az emberek védelme miatt szavaztak ellen, hanem azért, mert nekik nem lett elég zöld a végleges szöveg. De ami a lényeg, hogy sikerült tegnap ezt a klímaadóról szóló javaslatot elutasítanunk, és megvédenünk az európai és a magyar embereket. Tehát akkor nem kell egyelőre meghatódnunk Újhely István szavaitól, aki azt mondta, hogy kötelessége volt az emberek érdekét kezelni, akkor, amikor nemet mondott a tegnapi tervezetre. Én olvastam több baloldali képviselő nyilatkozatát, mind magyarokét, mind külföldiekét, teljesen egyértelmű, sőt valamelyik ezt ki is mondja, hogy ők azért nem támogatták a javaslatot, mert nekik nem elég zöld. Kinek a kudarca és kinek a sikere ez a tegnapi voksolás? Hogyan látja? Én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon nagy részben az Európai Unió elhibázott klíma- és energiapolitikájának a kudarca ez az egész, ami történt. Ennek a fő felelőse pedig Magyarországon is jól ismert Frans Timmermans biztos úr, az Európai Bizottság első alelnöke, ő egy szocialista politikus. Ez az egész rémes terv az ő nevéhez fűződik, ő volt a kezdeményezője. És kik ennek a tegnapi történelmi szavazásnak a nyertesei, én úgy gondolom, hogy minden európai és minden magyar ember és család, hiszen nem nekik kell majd a zöld átállás költségeit klímaadó formájában fizetni, hanem a nagy szennyezőknek, de ez a csata, ez még nem ért véget, úgyhogy megyünk tovább, mi fideszes EP képviselők ezen az úton, hogy a jövőben is megakadályozzuk, hogy ilyen szabályozásokat vessen ki az Unió a magyar és az európai polgárokra. Csak időt nyertek ezek szerint? Tegnap a plenáris ülésen az a döntés született, hogy ezt a javaslatot a parlament visszautalja a Környezetvédelmi Bizottság hatáskörébe, ahol
a jelentéstevőnek, aki Péter Líze német CDU-s képviselő, újra át kell dolgoznia ezt a javaslatot. Az jelen pillanatban még nem egyértelmű, hogy mennyi időt fog ez igényelni, amíg átdolgozza ezt a javaslatot, amiről először a Környezetvédelmi Bizottságnak, utána pedig az EP plenáris ülésének ismételten majd szavaznia kell. De mi, ahogy előbb is említettem, nem adjuk fel, megyünk tovább a megkezdett úton, és a jövőben is azért fogunk küzdeni, hogy ne legyen elfogadva semmilyen klímaadós javaslat. A tegnapi szavazással kapcsolatban a Reuters megjegyzi, hogy meg fogják szavazni a 2035-ös céldátumot az új benzines és dízelautók betiltására. Ugyanakkor a tagállamok, függetlenül attól, hogy a gazdaságukban milyen jelentős súllyal szerepel az autóipar, szintén rábólintanak. Ezt osztja ezt a véleményt? Hát olyan mértékben, hogy ez tegnap délután már sajnálatos módon meg is történt. Az EP megszavazta azt a javaslatot, hogy ami az Európai Bizottság véleménye is, hogy 2035-től betiltanák az új belső égetésű autóknak az értékesítését. Ez azt jelenteni, hogy nem lehetne a piacon eladni új benzines, dízeles vagy akár hibrid autót 2035-től, csak teljesen elektronikusat. Mi fideszes képviselők természetesen ez ellen, a javaslat ellen szavaztuk, mert teljesen irreálisnak tartjuk, de az EP baloldali többsége sajnos megszavazta ezt a javaslatot, de még nincs minden veszve, mert hamarosan elkezdődnek az úgynevezett trialógusok, háromoldalú tárgyalások az Európai Bizottság, a Parlament és az Európai Tanács között. És itt nagyon nagy reményeink vannak, hogy a tanács részéről, ahol a magyar kormány is képviselteti magát, tudnak majd változtatni ezen az EP által elfogadott rossz javaslaton. Még egy dologról beszéljünk, ami hát érinti ezt a területet is. Ursula von der Leyen asszony szerint a hatodik szankciós csomag, ami embargót vezet be az orosz olaj 90%-ára, nagy előrelépés, de most a gázt kell célba venni, így fogalmazott az Európai Bizottság elnöke. Keresztül vihető egy ilyen tervön szerint? Az Európai Bizottság mindig mindennel megpróbálkozik, de én úgy gondolom, hogy már a múltkori Európai Uniós csúcson is kiderült, hogy egyre több tagállam felmérte, hogy a gázembargó nem segítene sem Ukrajnának, sem az Európai Uniónak. Én úgy gondolom, hogy nincsen többség jelen pillanatban egy gázembargó bevezetéséhez.